2026. januárjának első napjaiban rég nem látott hómennyiséget és kemény fagyokat vetítettek előre az időjárás előrejelzések a hónap második hetére. Mégis mikor menjen az ember élete első túrájára a magas Börzsönybe, ha nem épp ilyenkor? Hirtelen felindulásból gyorsan megszületett a terv, és szerencsésen sikerült szállást is találnunk következő hét végére, így már csak az igazán téliesre forduló időt vártuk. Ezúttal megbízhatónak bizonyultak az előrejelzések, mert január 5-én és 6-án több hullámban érkező országos havazásban volt részünk, a feltámadó szél pedig az ország számos pontján okozott hófúvást és komolyabb közlekedési fennakadásokat. Január 8-án csütörtökön kora délután érkeztünk meg a Börzsöny keleti lábánál lévő településre, ahol szállásunk várt. A vonatról leszállva rögtön egy érdekességre bukkantunk, ugyanis a Vácot Balassagyarmattal összekötő vasúti mellékvonalon a sorompókat még kézi erővel működtetik a vasúti dolgozók. Manapság már ilyen sem gyakran láthatunk, de kétségtelenül megvan a maga varázsa. Amint előzetesen tudni lehetett, az idei tél leghidegebb éjszakája állt előttünk. A szélcsendes időben hajnalra -20 fok alá zuhant a hőmérséklet. A korai kelést izgatott készülődés követte. Gyors reggeli, forró tea a termoszba, pakolás, aztán indulás. Reggel 7 óra van, indulunk a magas Börzsönybe. Aztán majd meglátjuk, hogy meddig jutunk. A hőmérséklet nagyjából -20 fok. Igazán különleges kalandnak ígérkezik. Napkelte előtt már úton voltunk a szomszéd településre, ahonnan tervezett túránk indul. A vonat ablakából csak pár percig gyönyörködhettünk a pazar reggeli égbolt látványában, mert ez az utazás mindösszesen csak 8 percig tartott. Diós Jenő állomás. Köszöntjük kedves utasainkat! A vasútállomástól fél 8-kor indultunk a zöld sáv jelzésen a Csóványos felé. A Börzsöny legmagasabb csúcsáig 9 kilométeres út és körülbelül 700 méter szintemelkedés várt ránk. Miközben a települést sietve magunk mögött hagytuk, egyúttal a felkelő napnak is hamar búcsút inthettünk, mert percek alatt eltűnt az egybefüggő felhőzet mögött. Talán csak pár száz méterre távolodtunk el az utolsó házaktól, amikor eldördült néhány puskalövés a nem túl távoli völgyek egyikében. Van egy híd, ott is lehet, én inkább a lentit választom. Ott belelépett. Aha. Ó, tényleg folyik a víz benne. Mehet, csak óvatosan, nehogy elcsúsz rajta. Itt van, elmész sem. Jó. 9 óra után pár perccel a felfelé vezető útunk feléhez érkeztünk. A Kemence-patak a hegység leghosszabb állandó vízfolyása. Itt léptük át az 500 méteres tengerszint feletti magasságot, innen már a magas Börzsönyben járunk. Tíz órakor újabb 2 kilométerrel a hátunk mögött a Három barát nyereg táblája előtt álltunk meg egy szusszanásnyi időre. Csóványos, 2,7 km, még 55 perc körülbelül. Lehet, hogy egy picit több lesz most a hó miatt nekünk, de nagyon jók vagyunk. A hátralévő bő 2 kilométeren még valamivel több mint 200 méteres szintemelkedés várt ránk, és a porhóból több helyen térdigérő akadályokat épített a szél.
Na, próbálj meg kijönni, ha tudsz. Kell fújni egyet? Most finom. Jó, mehetsz előre akkor. Nem kell sietni. A Csóványos a maga 938 méteres magasságával a Börzsöny legmagasabb pontja, az egész országot tekintve pedig a 20. legmagasabb hegycsúcsunk. 11 óra után pár perccel, tehát körülbelül 3,5 óra alatt értünk fel ide. A 22 méter magas kilátó gerincét egy 1978-ban épült geodéziai mérőtorony adja, amelynek betonfalai között könnyen használható csigalépcsőt találunk. A kilátó legfelső szintjeig pontosan 133 lépcsőfok vár ránk. Az egyébként csodás panorámából ezúttal sajnos nem sokat láthattunk a ködös, szürke idő és az időközben megérkező havazás miatt. A lefelé vezető út sem volt sokkal könnyebb és egyszerűbb a fagyott talajon, bár kétségtelenül gyorsabban haladtunk. Az ősszel ajándékba kapott és itt először használt túrabotok fölfelé is és lefelé is rendkívül jó szolgálatot tettek, bár be kell vallanom, hogy ez idáig inkább fölösleges és szükségtelen teherként tekintettem rájuk. Ezúttal azonban könnyedén vettük a kisebb-nagyobb akadályokat, és a visszaúton itt-ott még egy kis pihenésre és bolondozásra is futotta. Kéne egy angyalkát csinálni. Rohadt jól néz ki. Rohadt jól néz ki, ahogy befújta a szél. Igen.
pálinka az megy. Nem is pálinka, hanem tea. Persze, ki hiszi el ezt neked? Tessék, papóka, nézd meg! Ez tea. Pálinka, pálinka. Az durva lenne, azt innám így 20 óra. Már felfordultam volna. Rövid technikai szünetet kellett tartanunk. A kínálkozó alkalmat gyorsan kihasználva a fedetlenül maradt testrészeket váratlanul felfrissítettem egy kis hóval, és ennek azonnal meg is lett az eredménye. Nézd meg! Aztán persze én is megkaptam a magamét. Ha már a közelben jártunk, felmentünk Csehvár maradványait megtekinteni az azonos nevű hegycsúcsra. Itt azonban nem sok látnivaló akadt. Ha maradt is valami emlék az egykori vár romjaiból, azt a hótakaró elfedte előlünk. Megjöttünk a várba, lehetsz a vár úrnője, mit szólsz hozzá? Jó. Ennek a várnak lehetsz az úrnője. Pest 250-es személyvonat indul Vácra 15 óra 33 perckor, 13 perc múlva a második vágányról. A vonat menetrend szerint minden állomáson és megállóhelyen megáll. A nap végére 20 kilométert és körülbelül 850 méter szintemelkedést tudhattunk magunk mögött. A hideg télies idő ellenére is egészen jók voltak a körülmények, így ezt a várva várt kalandot igazán kár lett volna kihagyni. Szombaton reggel Nógrádvára, majd a Királyrét melletti Várhegy kilátója volt az úti célunk, a tervezett táv pedig körülbelül 15 kilométer. Nógrád várának története nagyjából a 11. századig nyúlik vissza. Ez a vulkáni eredetű dombra épült egykori erődítmény Magyarország legrégebbi szabálytalan alaprajzó belső tornyos kővára. A fellelhető információk szerint a 15. században létesült a belsővár, amelynek öreg tornyát 1685-ben villámcsapás érte. Ennek következtében felrobbant az ott tárolt puskapor, teljesen megsemmisítve a belső vár nagy részét. Ott van fönt előttünk a magas börzsöny. Ami az öreg toronyból megmaradt, ma is látható tanúja az azóta eltelt évszázadoknak. A 20. század végén csekély felújítás történt a hányatott sorsú várban. Ekkor kapott védőtetőt a kerek rondella, amelyből szép kilátás nyílik a vár alatt elhelyezkedő község északi és keleti részére. 2023 tavaszán leesés veszélye miatt a várat életveszélyessé nyilvánították és lezárták. Egy évvel később régészeti feltárás kezdődött a belső falak mentén, ezt követően pedig védőkorlát épült a kritikus helyeken, így vált lehetővé a vár újbóli megnyitása a látogatók előtt 2025 áprilisában. Ezen a reggelen már csak 5-6 fokkal maradt fagypont alatt a hőmérséklet. A települést elhagyva viszonylag hamar kiderült, hogy a 4 réteg ruha ezúttal túl soknak bizonyult, így muszáj volt mielőbb megválni a fölöslegtől. Nógrádtól mintegy 2,5 kilométerre nyugatra impozáns látvány fogadott bennünket, de a kapun nem jutottunk túl. A hely a múlt században laktanyaként és lőszerraktárként működött, jelenleg a Fenyvespark szálló- és rendezvényközpont található itt.
Na, akkor induljunk Királyrét felé. Ez lesz a mi útunk. Gyerünk, gyerünk, indulás a Királyrétre, várt minket a kilátó. Gyere! Királyrét felé a Budapestet Jósvafővel összekötő Horizon nevű kerékpáros útvonalat választottuk. Az erdészet által lekotolt útvonalon könnyedén haladtunk, itt a szintkülönbség is jelentéktelen volt. Hogy erőlködik a nap? Próbál kisütni, nem lenne rossz még egy picit kisütni, mert fönt vagyunk a kilátóba, de azért elég felhős. De talán szerencsénk lesz. A 359 méter magas Várhegy csúcsa közelében több turistaút is találkozik, ami ilyen formában elég szokatlan látvány nyújt. A hegy tetején 2020-ban 3 szintes körpanorámás kilátó épült. Íme a Várhegy kilátó. Mai úti célunk, megérkeztünk. Bár az előző napon tapasztaltakhoz képest némiképp javult, sajnos az időjárás itt sem volt igazán kegyes hozzánk. Ezúttal be kellett érnünk a szürkeségbe vesző hegyek látványával. Királyrétre éppen csak benéztünk, aztán a kék kereszt jelzésen észak felé vettük az irányt. Nem akartam ugyanazon az útvonalon megtenni a visszautat, amelyen jöttünk, ezért még egy kis kerülőt is bevállaltunk, hogy valahol a Cseresznyés-völgyben rátérhessünk az országos kék túra ösvényére. Kezeddel. A fának a másik kezeddel neki tudsz támaszkodni. Igen. A Szénpatak után egy kevésbé járt rövidke szakasz következett, mire elértünk a Cseresznyés-patakhoz. Itt is egy patak vár ránk, ahogy nézem. Még a végén többet fogunk menni, mint egy nap. Lehet. Nem lehet, szerintem biztos. Innen már a kék sávjelzésen vezetett utunk vissza Nógrád felé. Ezen simán át lehet menni. Jó nagy kerület csináltunk a hazaútra. Én ötletem volt. Gyerünk! A korábban kis kerülőnek satszolt út végül nagyjából 3 km plusz távot jelentett, de ez nem okozott gondot. A kora délutáni órákra olykor még a nap is előbukkant, hogy egy kicsit barátságosabb arcát is megmutassa a hegység délkeleti lábánál. Ez nagyon hideg volt a nyakamnak. És a fejem búbján koppant. Az erdőből kiérve a távolban felsejlett előttünk Nógrád vára és annak öregtornya, jelezve, hogy aznapi túránk végéhez közeledünk. Ahogy reggelre megenyhült az idő és a tél engedett szorításából, ez a nap már sokkal kevesebb izgalmat és kalandot tartogatott számunkra. Nyilván ebben szerepet játszott az úti célválasztás is, miután a második napra már kevésbé volt ambiciózus és nagyra törő a tervünk. Felvegyélek? Hát oda. Nem bírsz el, köszönöm. De hogy átkelsz. Ezt akartam.
akartam. Nógrádra érve a helyiek és a turisták körében közkedvelt víznyerőhelyet találunk a vasút mellett. A víz ezúttal éppen csak csordogált, de a nyári kánikulában bizonyára így is értékes kincs lehet a hűs és tiszta forrás. Hazafelé vezető útunkra ritkán látható vonat összeállítást kaptunk. A BZ motorvonat a maximális 6 egységből álló szerelvényként érkezett, szinte üresen. Ezeknek a vonatoknak már a múzeumban volna a helyük, az ország sok mellékvonalán mégis meglehetősen gyakran láthatjuk őket, sőt helyenként még fővonalakon is ezek a járművek közlekednek. Ez bizony sokat elmond az országos vasúttársaságról, még ha a feelingje miatt sokan szeretik is ezt a típust. Miközben kígyózó vonatunk ablakából számos nagyvadat láthattunk, lassan el is búcsúztunk a Börzsönytől, Vácot pedig már a modern 21. századi követelményeknek megfelelő motorvonatok fogadtak minket, és repítettek vissza a jól megszokott mókuskerékbe.